Kútvized lehet ránézésre kristálytiszta, de mégsem biztonságos. Sokan azt gondolják, hogy az a víz veszélyes, amelyik büdös vagy zavaros, pedig a legtöbb veszélyforrás nem is látszódik szabad szemmel. Például a veszélyes baktériumok, a nitrit, a nitrát vagy az arzén. Ráadásul a kútvíz bevizsgálása nem csak akkor fontos, ha azt fogyasztásra szánnád. Főzéshez, fürdéshez, de akár öntözésre is érdemes elvégezni, hiszen használata számos kockázatot rejthet magában. Kellemetlen fertőzéseket is el lehet kapni, de egyes mérgező anyagok például a konyhakerti növények gyökereiben is felszívódhatnak. A kútvizet a Nemzeti Népegészségügyi Központ hivatalos ajánlása alapján érdemes rendszeresen bevizsgáltatni. De rendkívül hasznos lehet például akkor, ha új kutat fúrtál, ha rég nem használtad a kútvizedet, vagy esetleg valamilyen változás történt a környezetedben, mint például építkezés vagy műtrágyázás. A vizsgálat többek között megmutatja, hogy van-e a vízben valamilyen kórokozó baktérium, illetve milyen a kémiai összetétele, vagy milyen szennyeződéseket tartalmaz. Így kiderül, mire használhatod biztonsággal a kútvizet, és mi az, amire nem alkalmas. Ne kockáztass, vizsgáltass be a kútvizet!